Sziasztok, Zsolt vagyok. A mai videóban ilyen DIY detail stílusban fogom lemosni a gépjárművet. Nem 100%-ra ugyanúgy, mint ahogy ők szokták, de azért próbálok majd hajazni rá. Lényeg, hogy ilyen öblítésmentes, vagy kevés öblítéses, attól függ, ugye, hogy nézzük a szót. Módszerrel fogjuk megcsinálni a kocsit, majd az öblítésmentes mosót előbb felviszem a felületre, hagyom egy kicsit hatni, aztán leöblítem. Kicsit cseles a helyzet, mert amúgy már plusz van, tehát nincs most már éppen mínusz, de ugye ahol árnyékban van még a kocsi, ott még nem olvadt le teljesen a jég. Majd az első adag víz az szépen levisz mindent róla. De mindegy, tehát most ilyen cselesen a néhány helyen még fagyos felületre fogom felfújni, ami nem feltétlenül jó az álmos könyv szerint, de most ez van. Aztán, amikor leöblítettem, megint felfújom ezt az öblítésmentes mosót, majd egy érintéses mosást csinálok, szintén öblítéses mosóval a vödörben, öblítésmentes mosóval a vödörben. Amikor azt is leöblítettem, akkor megint felfújom az öblítésmentes mosót, és egy gyurma kendő segítségével, meg röprosdódó segítségével átmegyek a gépjárműnek a felületén, megtisztítva azt, majd megint csak leöblítem, és utána pedig egy vízkőoldóval fogok még átmenni a felületeken, és azt is leöblítem, és ezután kezdődik majd a gépjárműnek a szárítása, és akkor kész is lesz. A kerekeket azt most ne nézzétek, az másik videónak lesz a része, úgyhogy nagyjából ennyi is, kezdjük. Prayers from my Savior.
saying that I waste my time, that I waste my time. I don't wanna tell you, I know if you care. Repeating my mind, rolling around, stuck in your bed. Burning temptation, I just cannot hide it. Late at night when I'm all alone, try not to think about it. Invade my thoughts with your honeycomb. Try not to think about it, but baby I do. Hoping you will figure it all out somehow, it all out somehow. Why I'm acting weird whenever you're around, oh when you're around. I don't wanna tell you, I know if you care. Repeating my mind, rolling around, stuck in your bed. Burning temptation, I just cannot hide it. Late at night when I'm all alone, try not to think about it. Invade my thoughts with your honeycomb. Try not to think about it, but baby I do. Jó, fiúk, lányok, ez volt olyan, mintha DIY detail stílusú autómosás lenne. Le lett ugye előmosva a gépjármű, érintéses mosás is volt, kapott röprosdaoldást és gyurmázást egyben. Azért azt értelemszerűen hozzá kell, hogy tegyem, hogy az ilyen gyurmakendős gyurmázás az nem feltétlenül 100-ra ugyanaz, mint a sima autókozmetikai gyurma, azért az több mindent ki tud szedni. Az ilyen 1000 éves, jól beleragadt kátrány pöttyöket, azokat ez sem fogja kihozni, ahhoz azért kell kátrányoldó is például. Kapott utána ugye egy vízkő eltávolítást is, úgyhogy igazából innentől már csak le kell zsírtalanítanom a felületet, és mehet is rá például akár egy polir, akár egy wax, akár egy quick detailer, egy bármi. Úgyhogy nagyjából ennyi is volt. Ha tetszett, mit láttatok, küldjetek rá lájkot, iratkozzatok fel a csatornára, és ne felejtsétek el megnyomni a kis csengettyűt, így nem maradtok le én is ez hasonló videókról. Köszönöm szépen a figyelmeteket, és kívánom, hogy legyen szép a napotok. Sziasztok!